Sziasztok! Eddig sajnos nem tudtam kommentálni nektek, mert a mikrofonom, vagyis hát nem a mikrofonom nem volt jó, hanem igazából ami nem volt jó, az a bandik, amivel ugye felvettem az egészet, és sajnos ez volt a baj, de innentől én végig fogom csinálni úgy, hogy kommentálok. Igen, észrevehettétek, hogy párszor rátállítottam békésre, mikor leestem, igen, nem akartam meghalni, még mindig nagyon hangos az eső. Nem akartam igen meghalni. Nem volt kedvem visszajönni a spawn helyre. Igen, és akkor mondom, most nem fogok visszajönni, és akkor most gyorsan átállítottam, elrakta a pókot onnan, ami meg akar tölni. Na mindegy. És azt hittem először, hogy jó felveszi a hangom, stb. Nem vette fel, de ott mondtam, hogy légy szíves majd ezt a házat. Értékeljétek egy 10-es skálán, tehát 1-től 10, hogyha nincs olyan, hogy valakinek nagyon tetszik, akkor felmegy 100, 10/100. Meg olyan, hogy 10/-. Tehát ilyen ne legyen, csak rendesen tényleg egy normálisat szeretnék csinálni. Na most megnézni, nem is laggol ettől annyira, mert igazából nem tudom, a videókat, hogy elnéztem, abban nem laggoltak. De amúgy amikor felvettem, az nagyon laggolt. Na mindegy, na nézzük. Örülök egyébként nagyon neki, hogy tudok kommentálni, na mindegy. Nézzük a tököt, kiszedjük helyéről. Jó sok tökünk van, csak hát ahányszor csináltam hóembert. Annyiszor kellett újra csinálni, mert valamiért mindig meghalt. De hogy ezt miért, azt nem tudom. Nem is érdekel, mindegy. Szerintem azért, mert hát időjárás szerintem, vagy nem tudom, ebben az 1.7.5-ösben van-e ilyen, vagy nincsen. Szerintem észrevettétek, hogy ebbe a szörny spannerbe 20 000-szer hiába nézek bele, de ebben nincsen szörny. És én bejeltek ide karddal, de én nem látok. Szerintem itt túl fényes jön ahhoz, hogy ide lejöjjenek. Tehát az lesz szerintem, hogy most hosszabbítok rajta. Szóval, ja. Igazából azért most elkezdtem a Survivor-t, mondom, kipróbálom milyen, hogy felveszem, YouTube-ra sose tettem még fel videót, ez az első, vagy hát nem első, mert már vannak ugye fent, de kommentálva ez így az első, akkor úgy mondva. De nem annyira rossz, tehát jónak jó. Egy skeletonig. Azért jó, mert ez igazából, hogyha valaki kérdezné, ez a Minecraft 1.7.5 és ez a Minecraft, ez megújult szerverrel. Igazából én annyira nem tudom, hogy ezekben mi történik, voltam lent a bányában, nem tudom hányadik részben. Elértem az alapkövet. És akkor ott ezüstmolyok támadtak, utána néztem, hogy ezüstmolyok is meg tudnak támadni. Nem mondom, ez csodálatos, mert én nem is tudtam róla. Szinte nem is láttam semmit. Tehát azt se tudtam, hogy most merre hány méter. Tehát azt se tudtam, hogy most mi ez, meg egy honnan jött, vagy valami ilyesmi. Ja, amúgy meg még a házértékeléshez visszatérhet, tudjátok 10/hány. És azt ne nézzétek, hogy most az egész a levegőben van, ez undorítóan néz ki. Jó, mi van olyankor, gyerekek, nem fogom alátámasztani az egészet, hogy egyszer nem kell benne gravitáció, mint ahogy látjátok, ebben nincsen, csak a homoknál, meg a sódernél. Engem most nagyon nem tud érdekelni, szóval azt ne nézzétek, hogy nincs alátámasztva. És megpróbáljuk megcsinálni ezt a szörnyű spannert, mert jó lenne. Mert sok minden kell, mondjuk a skeletonnak a csont, hogy bonil csináljak belőle. Nem tudom, jól mondom-e. Bonil vagy bonil. Na mindegy. Szia. Jaj, ezt mellé raktuk. Mindegy. Most kiütjük. Hogy láttátok, mutattam is, csak az volt a baj, hogy köszönni tudtam. De alulra az üzenetekhez, a chathez. De majd lesz egy új Survivor-om. Méghozzá az lesz, hogy egy gömb lesz az egész. Tudjátok, a gömb Survivor, és két haverommal, osztálytársammal magyarul fogok játszani. Hát még mindig fényesség van, nem érdekel. Na mindegy. Két osztálytársammal fogok játszani. És velük fogok játszani, és hát a szerver az igazából ne kérdezzétek kommentálásban, mert nincsen kész egyáltalán, mert a másik osztálytársunk fogja csinálni, de ő nem lesz benne, csak ő megcsinálja nekünk, mert
egyén úgy volt, hogy először én csinálom, csak aztán elkezdtem csinálni, igen, letöltöttem ahogy néztem Youtube-on, ugye, mert én annyira még nem értek az ilyen szerver csinálni, sose csináltam. Csak a Minecraft így játszani vele. Na mindegy, és akkor néztem a neten, és akkor néztem, végig csináltam ugyanazt, amit ő akart igazából, de nem jól jött össze, szóval... Tehát én letöltöttem az 1. Neki az 1.6.5 volt neki, és letöltötte ugye az ilyen Minecraft oldalról, onnan verziót le lehet csinálni. Ő onnan töltötte le, igazából is neki az 1.6.5 verzió se volt, és onnan le tudta ő tölteni az 1.6.5-ös verziót, ami ugye kell a Hamachi is. Na mindegy, a Hamachi is kell hozzá, ez a hó nem kell ide. Kell hozzá a Hamachi, és akkor azt megcsináltam, tiszta jó, az jó volt minden, annak semmi baja nem volt. Csak hát mondom, ugye hát az volt igazából baj, hogy nem jött össze úgy, ahogy én akartam. Tehát én letöltöttem, mert nekem nem az 1.6.5-öst adott ki, hanem az 1.7.2-est, de az most jó, mert nekem 1.7.5-ösen van. És azt hittem, hogy el fog indulni, mert ugye a gömb az úgy van, hogy 1.2.4-es vagy 5-öst akartam letölteni. És azt töltöttem le igazából. És akkor én azt letöltöttem. És elfelejtettem, mit mondtam igazából, mert gondolkodok közben, hogy mit akartam maga ezt. Ja, igen, a földgömb, ugye itt az 1.2.4-es, szerintem 5-ös volt, nem tudom. Na mindegy. Volt valahogy így. És akkor én azt letöltöttem, és gondoltam, hogy látom rakni, de ugye ez nem telepített verzió, mert ez nem is kell telepíteni, na mindegy. És akkor én úgy voltam vele, hogy na de jó nekem, hogy majd ugyanezt fog történni a izénál a szervernél, hát nem ugyanezt történt igazából, szinte... Ja igen, a házat megnézem. Ja, érvesz. Megnézni, na minden. Nem ugyanezt történt, elég szar így volt. Szóval mindegy. Mert igazából azt hittem, hogy mondom, biztos össze fog jönni, de hát nem jött össze. Ezért, ja. Ez így nem jött össze, és akkor azt hittem, hogy ugyanúgy, hogy mert mondták, hogy nem kell megijedni a gömbbel, mert azt se tudtam, hogy hogyan kell berakni, de úgy sejtettem. És akkor azt mondták, hogy nem kell megijedni. Nem kell megijedni, mert csak akkor csináltak, és akkor gondoltam, hogy a szerver, akkor meg tudom csinálni, mert mondom, biztos azt is úgy csinálták, hogy mondta az a gyerek, aki feltette a YouTube-ra. Biztos, hogy ezt is úgy csinálták. Hát nem. Igazából, mert ez egy verzióhoz függött, az 1.7.2-esket én letöltöttem, csak hát az kiderült, hogy demo verzió. Ezért nem jó ilyen helyekre letölteni, na mindegy, nem fogtunk el. És ez jó egyébként most ez a felvevő, mert ezzel nem is laggolok egyáltalán, szóval nekünk ez nagyon tetszik. Remélem, hogy veszem igazából, mert ha nem, hát akkor mérgesek leszünk, de szerintem veszem. Szóval nincsen gáz. Na mindegy. Az a lényeg, hogy tudok kommentálni, azt hittem, hogy a mikrofonom nem jó, hát az megfogtam magam, letöltöttem a Skype-ot, azt ott megnéztem, és jó volt. Szóval a Bandicammal volt, mert az csak egy próba verziója volt. Ja. Már hallok zombit, szerintem a Spanner bejött. Ha jól hallottam, zombi volt. Ó, bejött a Spanner, gyerekek. Bejött. Jó. Van egy zombink. Jó hallottam én. Jó, ügyesek vagyunk. Meghosszabbítottuk, hogy látjátok egy picit, ezt egyből jó. Szerintem én most elköszönök itt egyelőre. Következő részben ugyanitt fogok lenni. Nem csinálok semmit, a kertet is megdíszítik be, hogy ezt fogom folytatni a következő részbe. Addig is sziasztok!